Ma egy bámi jutalomfalatot készítünk. Hogy miért ezt a nevet kaptam? Mert egy igazi proteinbomba finomság a kutyáknak. Kezdjünk is bele az elkészítésébe. Szükségünk van 3 darab tojásra, 200 g protein gazdag darabos túróra, kis mennyiségű lentmagolajra és csipetnyi sóra. Ezeket egyneműsítjük. Ha nincs otthon mixered, ezt megteheted botmixerrel, kézi mixerrel, vagy akár kézi habverővel is. Körülbelül 150 g burgonya keményítőt adunk hozzá, vagy burgonya lisztet, és újra mixeljük az egészet. Ajánlatos kis adagonként hozzáadni, ha szükséges, adjunk annyi burgonya lisztet hozzá, amíg a tészta állaga palacsintaszerű nem lesz. Én kis jutalomfalatokat készítek, mert nekem kiskutyám van. Akinek nagyobb kutyája van, annak érdemes nagyobb figurájú szilikonformákat vásárolnia. 30 kg-os kutyák részére érdemes a recept mennyiségét megduplázni. A szilikonformát vagy formákat egy tepsire tesszük. Majd a masszát formába öntjük. – 180 fokon előmelegített légkeveréses sütőbe tesszük. A sütési idő 20-30 perc, attól függ, hogy mekkora a jutalomfalat formád. A lényeg aranybarnára süljenek. Ha készen vannak, fontos, hogy a formával együtt alaposan kihűljenek. Majd egy tálcára szórjuk őket. Továbbra is hagyjuk állni, hogy jól kiszáradjanak, és így másnap finom ropogósá válnak. Ezek a jutalomfalatok képesek hónapokig elállni. A receptet a videó leírásban megtaláljátok. Tudnivalók. Túró. Csak kis mennyiségben tartalmaz laktózt, és négylábú barátaink számára sokkal könnyebben emészthető, mint más tejtermékek. Alacsony zsírtartalmú, jó fehérje forrásként szolgál, és támogatja többek között a csontokat és a fogakat. Tojások. A tojás kiváló fehérje forrás, és része lehet a kiegyensúlyozott étrendnek. A tojás fehérjét megfőzve, viszont a tojás sárgáját nyersen is adhatjátok neki. Sok biotin tartalmaz, ami fontos a bőr, a szőr és a karmok számára. Tojáshéjat is adhattok neki, de erről többet megtudhattok a következő videómban. Só. A nátriumklorid kis mennyiségben létfontosságú négylábú barátaink számára, de túl magas adag esetén életveszélyes is lehet. A túl sok só kiszáradást, vese problémákat és egyéb egészségügyi problémákat okozhat. Akár sajnos halált is. A pontos adagolást illetően a szakértők nem értenek egyet, de néhány naponta egy csipet só még soha nem ártott egyetlen kutyának sem. Fontos viszont tudni, a sót általában már a kész ételek is tartalmazzák, és ha időnként ételmaradékkal etetitek, akkor a szükségletet fedezi. Olajok. Hogy elegendő zsírsav bevételük legyen a kutyáknak, sajnos az évek alatt a hús minősége romlott.
emiatt a szervezetükben nem jut elegendő omega-6 és omega-3. Ezért érdemes gyakran olajat is adni nekik. Mondjuk 10 kilós kutyának elég 3 g, azaz 1 teáskanál olaj. Növényi olajok közül borsáfrány, búzacsíra, kender és lenmagolaj. Omega-6 bevétel nagy részét növényi olajok teszik ki. Állati eredetű olajok, mint a lazac, a tőkehalolaj és a csukamájolaj még egy kicsivel több omega-3-at is tartalmaznak. Vannak olyan olajok, amelyek szintén hatással vannak a test bizonyos területeire. Például a ligetszépeolaj a bőrre vagy a kókuszolaj féregfertőzés esetén. Ha lehet, akkor hidegen sajtolt olajokat választatok. A hidegen sajtolt olajok kezeletlenek, vitaminban, ásványanyagokban és esszenciális zsírokban gazdagok, jellegzetes ízük és illatuk is megmarad. Lehetőleg biominőségűeket válasszunk. A felbontott üvegeket hűvös, sötét helyen, lehetőleg hűtőszekrényben tároljuk, és 6-8 héten belül el kell használnunk. A lenmagolajat még gyorsabban, mert hamar avasodik. Találkozunk legközelebb is. Sziasztok!